Sziasztok! A mai állatunknak nem fogok kifutót építeni. Nem azért, mert nem érdemli meg, hanem mert inkább olyan állat mellé helyezem, amelyikkel jól elférnek egy kifutóban. Így hát a szóban forgó kifutót a világ két legnagyobb szárazföldi emlőse fogja megosztani egymás között. A 101. részben bemutatott afrikai elefánt és a mai állatunk a szélesszájú orrszarvú. A szélesszájú orrszarvú tudományos nevén Ceratotherium simum az emlősök osztályának páratlanul jó patások rendjébe, és ezen belül pedig az orrszarvúfélék családjába tartozó faj. Ennek két alfaja van, az északi és a déli szélesszájú orrszarvú. Északi alfajának, a Ceratotherium simum cottoninak utolsó hímpéldánya 2018. március 19-én pusztult el a kenyai Ol-Pejeta vadvédelmi területen. Szudán, mert így hívták, ekkor 45 éves volt, és egész csapat vadvédelmi őr őrizte éjjel-nappal az orvadászoktól. Tulajdonképpen nem természetes halált halt, hanem időskora és rossz egészségi állapota miatt elaltatták. Az imént említett okok miatt sajnos az északi alfajt lassan már nem is lehet az élő fajok közé sorolni, mivel az utolsó hím egyedének a pusztulásával megszűnt a természetes szaporodás lehetősége is. Azért mondtam, hogy a természetes szaporodás, mert a berlini Leibniz Zoológiai Kutatóintézetnek sikerült fagyasztott északi alfaj hímivar sejtjéből mesterségesen megtermékenyített embriót beültetni egy déli nőstényorrszarvúba a lengyelországi Hozrovi állatkertben, így még van remény a feltámasztására. Amennyiben tudnak kinyerni petesejteket a fennmaradt két északi nőstényből, megpróbálhatják a lefagyasztott spermiumokkal azokat megtermékenyíteni déli orrszarvuk béranyaságával. Ha valakit érdekel ez a kutatás, a leírásban megtalálja a kutatóintézet weboldalát és a projektet. Az északi alfaj tudományos nevét, a Ceratotherium simum cottoni nevet az 1900-beli felfedezője Powell Cotton őrnagy után kapta 1908-ban. Percy Powell Cotton őrnagy angol felfedező vadász volt, aki az angliai Kentben, a Birchington-on-Sea Queens Park területén létrehozta a Powell Cotton Múzeumot. Powell Cotton arról volt híres, hogy rendkívüli példányszámú állatot vitt Angliába afrikai utazásairól, és ezzel létrehozta a valószínűleg legnagyobb ember által lelőtt vadgyűjteményt. Ennek ellenére azt mondják, hogy korai természetvédő volt, és számos faj kategorizálásában segített. Ugyanakkor nagy filmográfiát hagyott maga után, filmjei néprajzi, dokumentum és vadfilmek kategóriában készültek, amit később lányai folytattak. Visszatérve az északi alfajhoz, ennek a 70-es években 500, az 1000. forduló után viszont már csak 30 egyede élt. A 20. század második felében 10 egyed élt fogságban, de 2015-ben ezekből már csak 5 volt életben. Majd 2018-ra csak 3 maradt. Az imént említett Szudán nevű hím és 2 nőstény, Szudán lánya Nain és az unokája Fatu volt. Ha véletlenül rosszul ejtettem a nevüket, elnézést kérek. Az északi alfaj valamikor Közép- és Kelet-Afrikában élt, Csád, Uganda, a Kongói Demokratikus Köztársaság és Dél-Szudán területein. Na de a mai videónk főként a déli alfajról szól, mivel ez szerepel a Planet Zoo állatai között, de muszáj volt kitérnem egy kicsit az északi alfajra is. Mára már ez az alfaj is csak kisebb feldarabolódott szavannákon és bozótos területeken él, lassan már csak nemzeti parkokban. Pontos elterjedése Angola, Namíbia, Botswana, Mozambik, a Dél-Afrikai Köztársaság, Lesotho, Sváziföld és Zimbabwe szavannás területein van. A dél-afrikai búrtelepesek holland nyelven szélesnek, vagyis vígynek nevezték a fajt, mivel hát széles a szája. Erre az angolok azt hitték, hogy a búrok csak tájszólással beszélik az angolt, de fehéret, azaz white-ot akarnak mondani. Így maradt a széles szájú orrszarvú angol neve fehér orrszarvú. Szegény keskeny szájú orrszarvúból így lett fekete orrszarvú, azért, hogy az angolok meg tudják különböztetni a kettőt. Érdekesség, hogy miután ezt az angolok így bevezették, a búrok nyelvéből kialakult afrikáns nyelvben is, főleg így nevezik manapság. Fehér, azaz vit, és fekete, azaz swart. A déli alfaj tudományos neve Ceratotherium simum simum, azaz ez a nominális alfaj, amit az angol felfedező, természettudós, utazó, művész és író William John Burchell adott neki 1817-ben. Korábban ezt az alfajt is a kipusztulás fenyegette, de a természetvédelmi projekteknek köszönhetően mára újra elszaporodott.
Így ez lett az egyetlen orrszarvú alfaj, amelyet a Természetvédelmi Világszövetség áthelyezett a mérsékelten veszélyeztetett kategóriába. Napjainkban nagyjából 20 000 egyede él, ami több, mint az összes többi orrszarvúfaj együttes száma. A teljes populáció legnagyobb része a Dél-afrikai Köztársaság területénél. Amúgy 2010-ben végzett kutatások azt sugallják, hogy a szélesszájú orrszarvú déli és északi alfaja tulajdonképpen két különböző faj lehet, és ebben az esetben az északi szélesszájú orrszarvú tudományos neve Ceratotherium cottoni kellene legyen, a délinek pedig megmaradna a Ceratotherium simum név. A két faj közötti genetikai és alaktani különbségek szerint minimum 1 millió évvel ezelőtt elkülönültek egymástól. Ezt viszont tudományos körökben még nem fogadták el elegen. Ugyanakkor az Engami tó közelében és a Kalahari sivataktól északra élő egyedekre egy másik alfaj javaslata is létezett. Egyenes szarvú orrszarvú, azaz Ceratotherium simum kiaboaba, vagy Ceratotherium kiaboaba tudományos néven, de ezt végül mégis a déli szélesszájú orrszarvú részének tekintik. A déli szélesszájú orrszarvú a 88. részben bemutatott indiai orrszarvúhoz hasonlóan szereti a víz közelségét. Az elefántok után ez a második legnagyobb szárazföldi állat, de nem magasságban mérve. Teste és feje nagy, nyaka rövid, mellkasa széles. A kifejlett példányok hossza 3,4 és 4 méter között van, marmagasságuk pedig 160 és 186 cm között. A nőstények általában 1700 kilósak, a hímek általában 2300 kiló körül futkosnak. Az öregebb hímek elérhetik akár a 3,5 tonnát. Az indiai orrszarvúval ellentétben két szarva van, melyek egymás mögött helyezkednek el. Méretük különböző, az első sokkal nagyobb, mint a második. Míg a hátsó átlagosan csak 60 centis, addig az első megnőhet akár 1,5 méteresre is. Szürkés-vöröses bőre vastag, mint az elefántoké, kissé redőzött. Szőre főképp a fülek peremén és a farkán van, testén csak kevés van szétszoródva. Ennek a fajnak is gyengébb a látása, viszont a hallása és a szaglása kitűnő. Növényevő állat főtáplálékát a fűfélék teszik, de eszik gyümölcsöt és leveleket is. A tehenek kisebb csoportokban élnek borjaikkal, míg a bikák magányosan. A bikák vizelettel és ürülékkel jelölik meg a területüket, és bár ez a leginkább társaságkedvelő orrszarvú faj, a területükre betolakodó más bikák nem illenek be a megtűrt társaság definíciójába, ezért velük harcolnak. Más fajokat viszont egész toleránsan tűrnek maguk körül. Állítólag az ember is megközelítheti még a vadon élő példányokat is, ami nem feltétlenül előnyös nekik, mivel ezzel valószínűleg kedveznek az orrvadászoknak. Egy területén élő tehenekkel értelemszerűen a domináns bika párosodhat pár hetes udvarlás után. A tehén párzás után elhagyja a hím területét, majd 16 hónapig tartó vemhesség után egyetlen kis csöpnyi 45-65 kg közötti borjú születik. Az elválasztása 1-2 év után történik, és újabb 1-2 év után önállóvá válik, viszont az ivarérettséget a nőstény 6 évesen, a hím 10-12 évesen éri el. A tehenek ezt a folyamatot 2-3 évente újra kezdik. Állatkertekben általában 40 és 50 év között élnek. Amint említettem, a déli szélesszájú orrszarvú is a kihalás szélén állt a 20. század elején. Egyetlen dél-afrikai rezervátumban él csak 20 egyede. Az egyedszám lassan a 60-as évekre elérte a 840 egyedet, majd a 80-as években az 1000-et. 1968-ban legalizálták és szabályozták a trófeavadászatot, és mára már úgy vélik, hogy ez segítette elő a faj szaporodását a földtulajdonosok ösztönzésével, hogy fellendítsék a területeiken élő populációt. A 2001-beli becslések szerint Afrika déli részén 11.670 orrszarvú élt vadon, míg fogságban világszerte 777 egyed. Kisebb visszatelepített populációk találhatók Namíbiában, Botswanában, Zimbabvéban, Szváziföldön, Zambiában és a Kongói Demokratikus Köztársaság délnyugati részén, míg Mozambikban egy kis populáció maradt fenn. Ezek a területek valamikor mind a történelmi elterjedési területei voltak. A faj korábbi elterjedési területein kívül Kenyába, Ugandába és Zambiába is betelepítették, ahol valamikor az északi alfa is előfordult.
Újra betelepítették az ugandai Ziva orrszarvú rezervátumba, valamint Kenyában a Nakuru Nemzeti Parkba és a Kigio Wildlife Conservancy-be. 2010-ben 9 déli szélesszájú orrszarvút szállítottak a délkelet-kínai Yunnan tartományba, ahol egy vadasparkban tartották őket akklimatizálás céljából, majd ezek közül 7 állatot 2013 márciusában átszállítottak a dél-kínai Lanyang National Forest Parkba, egy olyan élőhelyre, ahol egykor a szumátrai és a jávai orrszarvú élt. 2 esetében pedig 2014. május 13-án elkezdték a szabadon engedési folyamatot, de nem tudom, hogy hol engedték őket szabadon. 2007-ben 17.480-ra becsülték a vadon élő állományt, míg 2015-ben már 19.682 és 21.077 közöttire. Érdekes becsült számok. Állatkertekben érdekes módon csak ott szaporodik könnyebben, ahol több ivarélet nőstény van. Ezek szerint a bikának háremre van szüksége ahhoz, hogy kedve legyen hozzá. Így a 4-5 fős csapatokban eredményes a szaporodás. Magyarországon 3 állatkertben lehet déli szélesszájú orrszarvút látni, Budapesten, Nyíregyházán és Veszprémben. Magyarországon az első természetes úton fogant szélesszájú orrszarvú borjú 2020. február 14-én született a veszprémi állatkertben. Viszont a világon az első fagyasztva tartósított hímjuharsejtek felhasználásával mesterséges úton fogant orrszarvú borjú a budapesti állatkertben született 2007-ben, amelyet Léilának neveztek el. Lélát az anyja nem gondozta, így kizárólag az állatkert munkatársai nevelték. Ezután 2008. szeptemberében megszületett Léla testvére is, egy kis bikaborjú, amely a Lisimba nevet kapta, de ez már természetes úton fogant. Érdekes, hogy erről már gondoskodott az anyja. Én remélem, hogy sikerül újraéleszteniük az északi alfajt is. Neked meg köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, nyomd meg a lájkot. Ha fel vagy iratkozva, örülök neked, ha nem, akkor iratkozz fel, és oszd meg a videót másokkal is. Legyen szép napod!